Ha jó dolgok történnek velünk, megdicsérnek bennünket, valami sikerül, akkor úgy egész jónak tartjuk magunkat, és hogy ki tudjuk húzni magunkat, hogy még hát én vagyok valaki, eljutottam valahová. De lehet, hogy pár perccel később egy nagyon nehéz helyzetbe kerülsz, valaki esetleg jól átvág, hülyét csinálnak belőled, és akkor meg teljesen az ellenkező oldalra esel át, és azt mondom, ilyen szerencsétlen lúzer vagyok én. Átélted már ezt, hogy így nagyon hullámzik ez az egész, hogy mit gondolsz magadról? Néhány hete egy esküvőn voltam, illetve hát rengeteg esküvőn ott vagyok, és az volt a feladatom, hogy összeadjak egy kedves ifjú párt, és a házasságkötésnek a szertartása az mindig más, tudjátok, nem lehet ugyanolyat csinálni, mert mindenkinek egyéni kérései vannak, tehát mindenki egyénit szeretne. És ennek a bizonyos párnak az volt a kérése, hogy amikor eljön ez a bizonyos fogadalomtételnek a része, amikor kimondják a boldogító igeneket, meg csók, meg minden, meg az Úr előtt, meg egymás előtt, meg emberek előtt. Szóval ebben az egészben lenne egy olyan fogadalomtétel, amit még nekem sem mondtak el, meg senkinek szuper titkos volt, és azt mondták, hogy majd ők egymásnak elmondják ezt. Tehát én csak tegyem fel azt a szokásos kérdést, hogy akarod, igen, meg az Úr előtt minden, de és utána majd ők elmondanak egymásnak egy ilyen fogadalomtételt. És hát természetesen rendben van, miért ne? Jó pásztor támogatja a híveit, mindenben segíti őket, szóval belementünk ebbe. És képzeljétek el, megy a esküvő istentisztelet, minden rendben van, eljutunk odáig, hogy megkérdezem tőlük, hogy akarsz a férje lenni, felesége lenni, az Úr előtt minden, igen mondanak mindenre, gyűrűt egymás kezére fölhúzzák, és amikor jött volna ez a bizonyos fogadalomtétel, akkor én teljesen elfelejtettem. Kiment a fejemből egyszerűen, és akkor mondtam nekik, hogy oké, örülünk nektek, és akkor gyertek, imádkozunk, értetek, és miután iva volt, minden volt, leültek, akkor jött eszembe, hogy opá, fogadalomtétel elmaradt. Milyen nagy hülye vagyok én. Egy nagyon fontos dolgot kihagytam. És akkor ott ülök, ez egy evangélikus templomban volt, ülök ott a nagy asztal mögött, alig láttam kis, hogy előre néztem, és mutatom nekik, hogy fogadalomtétel. Mondom, hogy kimarad, mit csináljunk, és mondják, hogy nem fontos, oké. Véget ér az esküvő istentisztelet, kimegyünk, mondom nekik, hogy bocsánat, elfelejtettem. Mondták, nem probléma, semmi gond, nem sokat foglalkoztak vele, de én elég hülyén éreztem magam, hogy valamit megígértünk, valamit megbeszéltem, és én elrontottam tulajdonképpen. Szóval olyan rossz hangulatban voltam, alapvetően magammal voltak a problémáim, hogy miért felejtek el egy ilyen alapvető dolgot, biztos föl kellett volna írnom, tehát amit én mondok, azt nem felejtem el, de amikor be kell fogni a számot és engedni, hogy más beszéljen, akkor azt elfelejtettem. Na, ez történt, kicsit olyan rossz volt így belülről, hogy elcsináltam. Pár perccel később elindul a nagy nászmenet, és elmegyünk az étterembe, ahol a vacsora történik, leülünk az asztalokhoz, találkozok a lánynak az apukájával, aki nem keresztény, deklarálta azt, hogy ő ateista volt mindig, és az is marad. Leülünk egy kicsit beszélgetni, bemutatkozok, hogy ki vagyok én, ő is bemutatkozik, megtisztelve érzem magam, hogy egyben mondja, hogy tegezhetne engem, meg én is tegezzem őt. Na, szóval kedves Péter bátyánkkal elkezdünk beszélgetni, és képzeljétek el, hogy elkezd engem dicsérni. És azt mondja, hogy te képzeld el, István, ilyen normális papot, mint te még soha nem láttam. De normálisan beszélsz. Értettem, hogy mit mondtál. Azt mondja, amikor ilyen miséken vagyok, olyan összevisszaság van, hogy semmit nem értek belőle. És amit ti csináltok, ezt értettem. Ez nagyon jó volt, és elkezdett ott dicsérni, hogy milyen jól csináltuk, meg hogy milyen szuper istentisztelet, vagy így mondta, hogy misét szerveztünk a lányának, hát ez szuper jó volt, és mindenben, hogy dicsért. Szóval, hogy hallgattam ezt a kedves Pétert, úgy kezdett az önbizalmam megjönni, hogy nem is vagyok olyan hülye, vagy nem is vagyok olyan rossz. Szóval értitek, hogy éljük az életünket, és amikor nehézségek, problémák támadnak, valamit elrontunk, valami nem úgy sikerül, mint ahogy szeretnénk, akkor kicsit olyan rosszul érezzük magunkat. Ha ilyenkor a tükörben nézel, vagy magadra gondolsz, akkor azt mondod, hogy nem vagyok olyan szuper jó. De amikor jó dolgok vannak, akkor mindenbe szárnyal az ember. És alapvetően azt kell mondani, hogy ez a fajta hozzáállás az élethez, ez a fajta hozzáállás az én képhez, hogy ki vagyok én, ez alapvetően teljesen emberi. Ugyanis a körülöttünk lévő világnak a jelei alapján próbálom megítélni magam, ami nem biztos, hogy reális. Ha mosolyognak rám, akkor jó fej vagyok, ha csúnyán néznek rám, akkor esetleg rossz fej vagyok, vagy nem biztos, hogy annyira kihúzom magam. Tehát a külső világnak a jelei alapján ítélem meg magam, és nem biztos, hogy én olyan vagyok. Szóval ezek az emberi hozzáállás, az emberi gondolat azzal kapcsolatban, hogy ki is vagyok én egyáltalán. És van egy másik oldal, ami nem csak az emberi gondolatok, ami az Isten gondolatai azzal kapcsolatban, hogy ki vagyok én. Azt kell tudni, hogy az embernek a gondolatai és az Isten gondolatai azok általában nem ugyanazok.
Amire te gondolsz, meg amire Isten gondol, ugyanabban a témakörben, az lehet, hogy óriási módon eltér egymástól. És ezt a kettőt valahogy szinkronizálni kell, hogy az Isten gondolatai és az ember gondolatai valahogy együtt mozogjanak. Például néhány héttel ezelőtt, nagyon későn voltam még ott az irodában, elég fáradt voltam, elég sok minden történt, már úgy be akartam fejezni mindent, hogy hazamegyek és pihenek egyet, úgy kicsit tele voltam mindennel. És ahogy pakoltam a cuccaimat, hogy indulok haza, hogy Isten elém hozta szentek szót, hogy hívjál föl valakit. És akkor este van, késő van, fáradt vagyok, nem akarok fölhívni senkit már. Annyit telefonáltam egész nap, meg annyi minden történt, és nem volt semmi kedvem. Az embernek a gondolata az, hogy engem nem érdekel senki, most hazamegyek a családomhoz, és pihenek. Ez az emberi gondolat. És akkor szólt az Úr újra, hogy hívd föl azt a valakit. És akkor majd pakoláztam, na jó, oké, előveszem a telefont, fölhívtam azt a valakit, hogy hello, szia. És akkor a következő másodpercekben csak hú, de jó, hogy fölhívtál, és képzeld el, és elkezdi mondani, hogy mi történt vele, és hogy tanácsot akar kérni. Értitek a különbséget, hogy az emberi gondolatok, meg az isteni gondolatok mennyire különbözőek? Hogy emberileg kitalálunk valamit, vagy gondolunk arra, hogy ez jó lenne, vagy rossz lenne, hogy ez kell nekem, vagy nem kell nekem, de amit az Isten mond, az nem mindig ugyanaz. Az Isten gondolatai azok egészen mások. És azt kell látni, hogy ez nem működik. Működik? Légy, lépj már egyet. Azt mondja a Biblia Ézsaiás 55:9-ben, hogy mert amennyivel magasabb az ég a földnél, annyival magasabbak az én utaim a ti utaitoknál, és az én gondolataim a ti gondolataitoknál. Szóval az Isten gondolatai, meg az emberek gondolatai teljesen eltérőek lehetnek. Azt is mondhatnánk, hogy ég és föld különbség van a kettő között, ugye? Isten mennyei gondolatokkal jön, mi meg ilyen földi síkú gondolatokat próbálunk kivetíteni, és próbáljuk ebből megítélni akár magunkat, vagy akár másokat is. És van egy nagyon fontos megállapítás, amit kiírtam ide, hogyha szeretnéd, hogy az én képed rendben legyen, vagyis normális képed legyen magadról, akkor fontos, hogy a szívedet, meg az elmédet, hát ezek a mennyei gondolatok járják át. Mert ha csupán csak emberi módon gondolkozol magadról, akkor hidd el, hogy nagyon torz lesz az a kép, amit látsz. Még akkor is, hogyha tükörben nézel, és úgy látod, hogy hát ez egy exakt kép, ezt nem lehet hamisítani, ez én vagyok. De ugye azt a képet sokféleképpen lehet értelmezni. Most tehát, ha szeretnénk, hogy rendben legyen az én képünk, és ne egy csúnya lánynak vagy csúnya fiúnak gondoljuk magunkat, vagy ne extra jónak gondoljuk magunkat, mikor nem vagyunk olyanok, tehát normális legyen, ahhoz szükség van arra, hogy az Isten gondolatai legyenek ott a szívedbe és az elmédbe, mert az Isten gondolatai egy reális képet fognak mutatni neked arról, hogy is működsz. Szeretnék egy kicsit beszélni arról, hogy is működik az agyunk. Majd utána a szívünkről is beszélek, jó? Szóval, hogy működik az agyunk? Mindegyikünk ugyanúgy működik. Van, akinek gyorsabban, van, akinek lassabban, de alapvetően ugyanúgy működik. Isten embereknek teremtett bennünket, és nagyjából hasonlóak vagyunk. És azt kell tudni az elménknek a működéséről, hogy alapvetően az elménk ilyen képekben gondolkodik. Úgy kell elképzelni, hogy valahol itt a fejedbe, keresd meg, majd nem tudom, hogy hol, valahol itt hátul van egy vetítővászon, és arra az elméd kivetít képeket. És amikor gondolkozol, tervezel, vagy jönnek információk, akkor alapvetően az agyad képekben gondolkodik. És ezen az elképzelt vetítővászon ott az agyadban megjelenik egy kép. Bármire azt mondanám, hogy gondolj erre, vagy gondolj arra, akkor képekben fogsz gondolkozni. Ha azt mondom nektek, hogy Fonyódi nagytábor, ki az, aki ott volt a nagytáborban? Nagyon sokan ott vagytok. Gondolj a Fonyódi nagytáborra. Megvan? Akkor most mire gondolsz? Egy képre, igaz? Valami megmaradt neked, ami legfontosabb volt. Lehet, hogy egy arc, lehet, hogy a Balaton, lehet, hogy a táj, lehet, hogy egy istentisztelet, lehet, hogy valaki szépen mosolygott rád, és az maradt meg, nem tudom, bármi. Vagy az Úr mosolygott rád, és az maradt meg. Szóval képekben gondolkodunk, és ezek a képek ott vannak valahol az agyunkban, és a képek alapján mozognak, és ezek a képek vagy jók, vagy rosszak, vagy szimpatikusak, vagy nem szimpatikusak, teljesen mindegy, de képekbe tárolja az agyunk a különböző információkat, amelyek bejönnek. És amikor arra gondolsz, hogy milyen vagyok én, vagy milyen vagy te, vagy magaddal kapcsolatban, tulajdonképpen van az agyadban egy kép arról, hogy milyen vagy te. És ez vagy reális, vagy nem reális, vagy sokkal jobb, vagy sokkal rosszabb, annál, hogy tényleg valóságosan milyen vagy. Nagyon sokszor az agyunk már előre mutat képeket.
És ilyen képek vannak ott a fejedben, az agyadban, azok meghatározzák azt, hogy hogy érzed magad. A legtöbben diákok vagytok itt, úgy láttam itt a Daninak a fölmérésén az előbb. Gondolj arra, hogy ott vagy az egyetemen, főiskolán, várod a sorodat, mert vizsgázni fogsz te is, és annál a tanárnál, ahol te vizsgázol, az előtted lévő első 6 embert már kirúgták. Milyen gondolataid vannak? Jönnek ki az emberek, mindenkit kirúgtak, teljesen odáig vannak, szomorúak, minden, annyit tanult, és nem volt semmi értelme, és mindjárt te jössz. Milyen kép van a fejedbe? Hogyha 6-ot már kirúgtak, én leszek a 7. És már el tudod képzelni, hogy mindjárt bemegyek, mindjárt ott leszek én is a tanár előtt, és mindjárt azt mondja, hogy köszönjük szépen, ez kevés, és mehetek én is, ahonnan jöttem. Előre elképzeled. És hogyha ezt előre elképzeled, hogy fogsz bemenni a terembe, hogy fogsz a tanár elé állni, milyen érzelmek lesznek benned, alapvetően félni fogsz. Alapvetően rossz érzésekkel fogsz oda menni, nem egy magabiztosan, határozottan, hogy én tudom, hogy mit akarok, meg tudom, hogy mennyit tanultam, hanem minden bajod van. Mert egy olyan kép van benned, hogy félek, hogy engem is ki fognak rúgni a vizsgán, és nem fog sikerülni. Szóval azok a képek, amelyek ott vannak benned, azok meghatározzák azt, hogy hogy érzel, milyen érzések futnak át a testeden, a gondolataidba, és egyszerűen hogy fogsz viselkedni. Nagyon sokszor lehet tapasztalni és látni azt, hogy a szülők, amikor mondjuk a kisgyerekeiket sétáltatják, vagy kisgyerekekkel vannak, szülő sokszor előre látja, hogy mit csinál a gyereke. Például mennek az úton, és mondjuk át kell menni a zebrán, és mondjuk a gyerek kirántja a kezét az anyukájának a kezéből, akkor az anyukája mit lát már előre? Hogy a gyerek elszalad tőle, szalad az útra, és mondjuk elüti az autó. Mert egy ilyen félelmetes helyzetben van, és már szinte előre látja, hogy milyen baleset fog történni. És ez ijesztő. Szóval az elménk nagyjából így működik, jönnek az infók, képeket tárolunk itt valahol, és ezek a képek meghatározzák azt, hogy érezzük magunkat. Ha szép, meg jó képeket tudsz tárolni, vagy ilyen impulzusok érnek téged, akkor alapvetően jól érzed magad a bőrödbe. Ha nem ilyen képek jönnek, hanem negatív képek, és azok rögzülnek ott, akkor alapvetően rosszul érzed magad. Ez mindenkinél alapvetően így működik. És még egy fontos dolgot érdemes megtanulni az agyunk működésével kapcsolatban, hogy egyszerre az agyad egy képet tud kezelni. Gondolkoztál már ezen? Tehát egyszerre nem tudsz 30 képpel foglalkozni, sőt, még 2-vel se, vagy 3-mal sem. Egyszerre mindig egy kép van ezen a bizonyos vetítővásznon. És ezek a képek ott vannak mindaddig, amíg hagyod, hogy ott legyen, vagy valami nem tünteti el onnan. De egyszerre csak egy kép. Most a lányok ne figyeljenek ide. Kedves fiúk, ott fönt is, lent is, mindenütt. Csak így 4 szem közt. Egyszerre tudtok 2 lányra koncentrálni? Van, aki képes lenne? Na, csináljunk egy próbát. Erre a bizonyos vetítővászonra enged, hogy úgy 2 lánynak a képe egyszerre legyen ott. Sikerül? Elmondjam neked, hogy mi történik? Hogy ugrálsz, vagy az egyikre, vagy a másikra. De egyszerre mind a 2-t nem tudod kezelni. Na, szóval a lányokat se hagyjuk ki, jó? Megcsináljuk ezt a tesztet veletek is? Szóval gondolj 2 fiúra egyszerre. Úgyhogy a képet lásd. Vagy az egyik, vagy a másik. De egyszerre nem tudod a 2-t, mert nem képes az agyad kezelni ezt. Ugye, hogy így van? Na, majd otthon gyakorlatozzatok vele, oké. Menjünk tovább, mert nincs idő és meleg van. Ami nagyon-nagyon fontos, hogy ezek a képek, információk, ezek jönnek a gondolataidba, és alapvetően ami ott marad, ami sokáig ott marad, az meghatározza az érzéseidet, és meghatározza a gondolkodásmódodat. És nagyon sokan abban szenvednek, és azért érzik rosszul magukat a bőrükbe, mert jön valami negatív inger, valaki leszidja őket, vagy méltatlanul megalázzák őket, vagy egyszerűen valami nem sikerül. Tehát jön egy olyan kép, ami egy ilyen negatív típusú kép, ami lehangoló kép, és hogyha sokáig ez a kép ott van, akkor alapvetően sokáig rosszul fogod érezni magad. És tudjátok, ezt a képet hogy lehet lecserélni? Hogy lehet egy rossz kép helyett egy jó képet oda tenni?
hogy el kell kezdeni másra koncentrálni. Mert az előbb arról beszéltünk, hogy úgy működik az agyunk, hogy csak egy képet tud kezelni. És hogyha azt a rossz képet le akarod cserélni, egy rossz én képet le akarsz cserélni, akkor alapvetően egy újat kell hozzá eléhozni, és a másik az valahol hátra megy, és nem tudom, a Winchesteredbe tárolod majd valahol. De alapvetően ez így működik. És tudjátok, miért mondtam ezt el? Azért, mert Isten igéje azt mondja, hogy amennyivel magasabb az ég a földnél, annyival magasabbak az én utaim a ti utaitoknál, és az én gondolataim a ti gondolataitoknál. Ez nagyon-nagyon fontos, amikor éljük az életünket, és szeretnénk reálisan látni magunkat, a környezetünket, a körülöttünk lévő világot, akkor ha csupán azokat az információkat engeded be, ami így a külvilágtól jön, amelyek lehetnek ilyenek és olyanok is, és ezek maradnak meg, ezek alapvetően egy torz képet, egy torz érzést fognak neked képviselni, és nem fogod jól érezni magad, mert vagy túljátszod a szerepedet, vagy pedig egy ilyen szerencsétlennek érzed magad. És amikor engeded, hogy az Istennek a gondolatai, az Istennek az igéje, az Istennek az üzenetei fölülírják azt a képet, ami ott rögzült, és Isten ad egy másik képet neked, ami egy reálisabb, egy valóságos kép, akkor ez fog téged felszabadítani arra, hogy valóságosan lásd magad. Hányan vagytok, akik már újjászülettetek? Sokan. Gondolj bele, abban a másodpercben vagy percekben, amikor úgy Isten elvégezte benned, hogy a Szentlélek szólt, hogy bűnös ember vagy, és meg kell térned, és úgy megutáltad a bűnt, és azt mondod, hogy Istenre van szükségem. Nem, ez történt. Hogy volt korábban egy olyan kép, ami azt mondta, hogy én jó fej vagyok, jó vagyok, csinálok, amit akarok, hagyjon békén mindenki. És ez a kép határozott meg téged. És amikor jön a Szentlélek, és egy mennyei gondolat jön Istentől, akkor ad egy másik képet, és azt mondja, barátom, te bűnös vagy. És látod önmagadat úgy, ahogy vagy, és azt mondod, hogy ez az igazi. És nekem tényleg megtérésre van szükségem. És amikor megtértél, kimondtad, hogy Istenre van szükséged, akkor tudod, mi történt? Hogy ez a bűnös érzés, ez a bűnös kép, hogy én egy szerencsétlen ember vagyok, nem vagyok jó semmire, ezt Isten kicseréli, és egy új képet ad, amiben az van, hogy örök életed van. És senki nem veheti el az életedet, mert az örök élet a tied. Szóval Isten folyamatosan szeretné a benned lévő képet mindig megújítani, hogy mennyei gondolatok legyenek a fejedben, a szívedben, ezek a mennyei gondolatok járjanak át téged, mert ez segít abban, hogy reális képet kapjál arról, hogy milyen vagy te, hogy kell érezni magad, mit kell gondolod magadról és a világról, ez alapvetően így működik. Szeretném, hogyha lépnénk még egyet. Bemutatok nektek egy kedves bácsikát, valószínűleg senki nem ismeri, nem baj, lépjünk még egyet. Úgy hívják őt, hogy David Martin Lloyd Jones. Ő egy prédikátor volt, és mondott valami nagyon-nagyon fontosat. Nézzük meg, hogy mit mondott. Az életben a legtöbb boldogtalanság oka az, hogy inkább hallgatsz magadra, ahelyett, hogy beszélnél magadhoz. Érdekes, nem? Szoktál beszélgetni magaddal? Szoktatok? És itt nem azt kérdeztem, hogy ki az, aki hülye, vagy elment az esze, hanem hogy szoktál beszélgetni magaddal, vagy nem? És gondoljatok bele, karzaton van valaki, aki szokott beszélgetni magával? Oké, egy ember már, vagy kettő. Higgyétek el, hogy mindenki szokott. Az elméd úgy működik, hogy bármi történik veled, verbálisan nem mondasz el mindent mindenkinek, vagy valakinek, hanem egyszerűen, ami történik veled, azt elkezded kommunikálni magadnak. Látsz valami szépet, és magadban megfogalmazod, de jó néz ki, vagy ez szép, vagy ez jó, vagy ez drága, vagy olcsó, vagy nem tudom, ez nehéz, vagy könnyű. Tehát bármi történik, akkor egyszerűen kommunikálsz magaddal, és beszélgetsz magaddal. Szólsz magadhoz, és magadban valamilyen eredményre jutsz, hogy kell, nem kell, igen, jó, nem jó, bármi. Amikor az ember éli az életét, és lát különböző dolgokat, hatással van ránk különböző helyzet, kialakulnak ezek a képek, elkezdünk beszélni magunkhoz, és elfogadjuk, vagy elutasítjuk. Az, hogy beszélünk magunkhoz, az normális. És azt mondja ez a kedves lelkipásztor, hogy az életben legtöbb boldogtalanság oka az, hogy inkább hallgatsz magadra, ahelyett, hogy beszélnél magadhoz. Hogy meghatároznád te, hogy mit kell gondolnod, és nem ezek a hatások határozzák meg, hogy mit gondoljál. Mert a hatások hullámzanak, igaz? Arról beszéltünk. Ha jó dolgok érnek, akkor jól érzem magam, ha rossz dolgok érnek, akkor rosszul érzem magam. De én ezeket a hatásokat fölül tudom bírálni. És én meg tudom határozni azt, hogy jól érzem magam, vagy nem. Azt mondja a Biblia, 42. Zsoltár 6. versében.
És ezzel elárulom, hogy Dávid király olyan ember volt, aki szokott beszélni magával. Ezt mondja, miért csüggedsz el én lelkem, miért háborogsz bennem? Bízzál az Istenben, mert még hálát adok neki az ő szabadításáért. 42. Zsoltár. Dávid egy olyan helyzetben van, amikor alapvetően a körülmények rosszak, lehangolóak. Ebből mi következik? Olyan képek vannak a fejébe, hogy nehéz a helyzet, nem tudom, mi lesz ebből, nem tudom, hogy oldjuk ezt az egészet meg. Tehát ilyen zűrös ügyek vannak körülötte. Emiatt lehangoltva érzi magát. És mit mond Dávid? A saját lelkének, hogy kedves lelkem, itt az idő, hogy most bízzál az Istenbe, lecseréljük ezeket a gondolatokat, amelyek alapvetően földiek, amelyek alapvetően így hullámoznak, ami nem igaz, nem a valóságos képet mutatja. Kedves lelkem, most itt az ideje, hogy bízzál az Istenbe, mert az Istennél van a szabadulás. És nem az érdekel engem, hogy milyen ellenségeim vannak, nem az érdekel, hogy mi a környezetemben mi történik, hanem az érdekel, hogy az Isten mit akar nekem mondani. Gondoljatok csak bele, hogy amikor te elkezdesz beszélni a saját lelkeddel, és azt mondod, hogy már pedig lelkem nem fogsz csüggedni, mert az Istenbe fogsz bízni, vagy nem fogsz bűnös irányba menni, mert szentül akarok élni, akkor tulajdonképpen te meghatározod azt, hogy milyen irányba mész, hogy az Isten gondolatai ott vannak a szívedben, és igen mondasz rá, és szinte a saját lelkednek is parancsolsz, vagy pedig engeded, hogy csak úgy sodródjál, és aztán szép, meg jó dolgok, meg rossz dolgok úgy állandóan hullámzanak, és soha nem tudod, hogy ki vagy és hova tartasz. 103. Zsoltár, szintén Dávid. Ezt mondja, áldjad én lelkem az Urat, és egész bensőm az ő nevét. Áldjad lelkem az Urat, és ne feledd el, mennyi jót tett veled. Hát miért mondja ezt Dávid? Hogy ne felejtsd már el, kedves lelkem, hogy az Isten milyen jó hozzám. Hát azért, mert elfelejtette. Azért, mert az életnek a terhei, az életnek a nehézségei, az a csomó dolog, ami körülvette, abból jelentős mértékben rossz dolgok voltak, ennek az eredménye az volt, hogy elcsüggett, és elkezdi mondani a saját lelkének, hogy kedves lelkem, itt az ideje Isten dicsőíteni. És amikor elkezdi Isten dicsőíteni, és arra koncentrál, azt a képet cseréli, ami rossz, ami negatív, arra a képre, hogy az Isten milyen jó, az Isten milyen hatalmas, ennek az eredménye lesz az, hogy felszabadul a lelke, és azt mondja, minden rendben van. Szóval te hogy gondolkozol magadról? Engeded, hogy csak ilyen emberi módon, földi módon, amilyen hatások érnek, egyik nap jó, a másik nap rossz, néha fönn, néha lent, és hát ilyen az élet. Mindenki így csinálja, valahogy majd csak túléljük ezt a pár évtizedet, és így éled végig az életedet, vagy pedig engedsz Istennek, és azt teszed, amit a Biblia mond, hogy egyszerűen hatással vagy magadra, parancsolsz magadnak, a lelkednek, hogy én pedig úgy döntök, hogy a mennyei képet, a mennyei gondolatokat akarom képviselni, és nem akarom, hogy a földi dolgok megtévesszenek engem, amelyek állandóan hullámoznak, amelyek becsapnak. A Bibliában olvasunk egy történetet arról, hogy István, jó elődeim voltak, szóval István, akiről azt mondja a Biblia, hogy hittel és szentlélekkel teljes ember volt, nagyon elkötelezett keresztény szolgálatban volt, prédikálta Isten igéjét különböző helyeken, és az annyira kiverte a biztosítékot az akkori vallási vezetőknél, hogy úgy döntöttek, hogy itt az ideje, hogy megkövezzük őt. És most gondolj bele, ha te lennél az István, képzeld el, te vagy az első század első keresztényei közül az István. Szereted az Urat, képviseled az Urat, és ennek az az eredménye, hogy azt mondják, hogy meg kell halnod. Meg fogunk kövezni. Engem még nem köveztek meg, nem tudom milyen érzés, de gondolom nem a legjobb érzés, vagy a kivégzésnek nem az egyik legkellemesebb módja, hogy dobálják rád a követ, és addig dobálják, míg az utolsó halálos csapása el nem ér. Ugye nem egy kellemes dolog. És most képzeld el, István ott van középen valahol a téren, vagy nem tudom, ahol a csomó ember ott kiabál, örjünk, hogy meg kell ölni, meg kell kövezni, halljon meg az ilyen. És emberileg, hogyha belegondolsz, hogy milyen nehéz helyzetben van az István. Lehet ilyen helyzetben boldognak lenni? Lehet ilyen helyzetben nyugodtnak lenni? Hogy felszabadultnak lenni, mikor tudod, hogy pár percen belül dobálják rád a köveket, nem tudod, hogy hol fog eltalálni a kő, nem tudod, milyen fájdalmat fog okozni, nem tudod, hogy fél percen belül fogsz meghalni, vagy fél órán belül, vagy esetleg órákig fogsz ott szenvedni, már mindenki elment, meg ott vagy a kőrakás alatt, és majd el fogsz vérezni egyszer, szóval nem tudod, hogy mi lesz belőle. És azt mondja a Biblia, hogy István ott van a tömegnek a közepén, kiabálnak az emberek, elkezdik dobálni rá a követ, és elkezd kiabálni István, hogy jaj, nekem milyen szerencsétlen vagyok, jaj, Uram, könyörülj rajtam. Ezt mondja. Azt mondja a Biblia, hogy István ott van a tömeggel szemben, repülnek a kövek,
És hogy tudjátok, mit mond? Hogy látom a mennyei dicsőségben Jézust. Látom az Atya Isten jobbján, ott van Jézus Krisztus. A földi képet, ami meghatározhatta volna azt, hogy neki hogy kell gondolkodni, hogy kell szenvedni, mit kell csinálni, azonnal lecserélte arra a mennyei képre, amit Isten adott neki, kap egy látomást, és erre kezd koncentrálni. És ennek az eredménye az, hogy észre se veszi, hogy közben meghalt. Boldogan prédikál, megképviseli az Urat, és aztán boldogan megy a mennybe, csak közben megkövezték. Észre se veszi, mert nem ezzel foglalkozik alapvetően, hanem a mennyei dolgokkal. Ugye milyen különleges? A te életedben és az én életemben nagyon nem mindegy, hogy milyen gondolatokat engedsz meg, mert azok a gondolatok, amelyek megragadnak benned, azok képé alakulnak, és azok a képek meghatározzák azt, hogy te hogy érezd magad. És ha ezek nem a mennyei képek, nem az Istennek a gondolatai, hanem emberi gondolatok, akkor alapvetően mindig problémáid lesznek. Amikor engeded, hogy ez egy magasabb szintre működjön, hogy az Isten gondolatai határozzák meg az életedet, akkor felszabadulsz, és valami sokkal jobb dolog történik, mint előtte. Nézzük meg néhány területet, hogy emberileg hogy gondolkodunk, vagy az Isten hogy gondolkodik rólunk. Lépjünk még egyet. Mivel ma az én képről van szó, az én képnek alapvetően két összetevője van. Az egyik az önbecsülésed, a másik pedig az önbizalmad. Ez a kettő, hogyha együtt van, ebből kialakul az én kép, hogy gondolkozol magadról. Mind a kettő valamilyen arányban összesítve eredményezi az én képet. Nézzük meg először az önbecsülésnek a témakörét. Az önbecsülésről, hogyha emberileg gondolkodunk, ha pszichológiát tanultál, alapvetően józanul gondolkodsz az önbecsülésről, akkor azt kell tudni az önbecsülésről, hogy az önbecsülés alapvetően arról szól, hogy gondolkodok magammal kapcsolatban, mennyire becsülöm magam, mennyire tartom jónak vagy rossznak magam. Ha belenézel egy tükörbe, és látsz valamit a képbe, akkor arról van egy véleményed. Ugye? Amikor te belenézel a tükörbe minden reggel, vagy nem tudom, naponta sokszor, akkor van egy véleményed arról, amit látsz. Ez jó vagy rossz? Ugye ez is állandóan hullámzik. Jó dolgok és rossz dolgok állandóan hullámzanak. Szóval az önbecsülés az nem más, mint az önmagunkról alkotott kép, akik vagyunk. És a kép, amit látunk, nagyon sokszor az, hogy én túl sovány vagyok, én túl kövér vagyok, én túl magas vagyok, én túl alacsony vagyok, én túl okos vagyok, én túl buta vagyok, nem tudom, tehát valamilyen jelzőkkel illetjük magunkat, és ez meghatároz bennünket, és meghatározza azt, hogy az önbecsülésünk hol tart, hogy alapvetően stabilak vagyunk, vagy pedig valahol így a békafeneke alatt gondolkodunk magunkról. Az önbecsülés emberileg állandóan hullámzó dolog, mindig másképp látjuk magunkat. A pszichológusok azt mondják, hogy akit gyerekkorban sokat dicsértek, és úgy nőtt föl, hogy alapvetően ilyen bátorító légkörben tudott élni, azok, amikor a tükörben néznek, sokkal inkább azt mondják, hogy de jó, amit látok. Tehát pozitív hatásokat tapasztalnak, vagy pozitív érzéseik vannak. Teljesen mindegy, hogy néz ki. A 3 méter magas akkor is. Ha sokat dicsérték, és elfogadó környezetben volt, és látja magát, akkor azt mondja, hogy tök jó. Ha alapvetően nem elfogadó környezetben nőtt föl, inkább többet szitták őt, vagy inkább mindig megítélték valami miatt, akár jogosan, akár jogtalanul. Ennek az eredménye az, hogyha valaki a tükörben néz, lehet, hogy ő a Miss akármi legszebb, legokosabb, leggyönyörűbb, akkor is úgy gondolja, hogy én nem vagyok elég jó, én nem vagyok elég szép. Ez az önbecsülés, ami állandóan hullámzik. Szóval erről is azt kell mondani, hogy emberileg az önbecsülés az változhat, és attól függ, hogy mit gondolsz magadról. A Bibliában van egy kedves ember, 2 Sámuel 9:8-ban van leírva ez a történet, aki szerintem az egyik legnegatívabban gondolkodó ember volt magával kapcsolatban. Ha valaki ennél negatívabb embert talál, akkor szóljatok, én idáig jutottam a Biblia tanulmányozásban. Ezt a kedves embert úgy hívják, hogy Méfibóset. Őről azt kell tudni, hogy Saul családjából származott, és kisgyerek korában, amikor egy ilyen zűrös helyzet volt, a dadája, aki gondozta őt,
annak menekülnie kellett, és kiesett a kezéből, és ezért lebénult, és mind a két lábára sánta volt, vagy béna volt, ezt mondja a Biblia róla. És amikor Dávid király magához hívja ezt a Méfibósetet, és azért, hogy gondoskodjon róla, akkor ezt írja a Biblia, Méfibóset leborult, és ezt mondta, mármint Dávidnak. Micsoda a te szolgád, hogy hozzám fordultál, aki olyan vagyok, mint egy döglött kutya. Ez aztán az önbecsülés, nem? Én, amikor a tükörben nézek, ezt mondja Méfibóset, én egy döglött kutyát látok. Ennyit érek én, egy döglött kutya szintjén vagyok. Ő így tekintett saját magára. De hogy szoktál magadra tekinteni, vagy milyen jelzőket szoktál mondani, amikor a tükörben nézel? Remélem, hogy nem itt tartunk. Remélem, hogy nem a döglött kutya szintjén. Szóval ő nagyon mélyen volt. Amikor emberileg gondolkodunk magunkról, akkor nagyon meghatározó az, hogy működik a lábunk, vagy nem, bénák vagyunk, vagy egészségesek vagyunk. A bizonyos korszellem, ami körülvesz bennünket, ahhoz mi nagyon hasonlítunk, és elfogadottak vagyunk, vagy kevésbé vagyunk elfogadottak, és ilyen értelemben szépnek, vagy csúnyának gondoljuk magunkat. Ez az emberi gondolkodásmód. De az önbecsülésről Isten valami egészen mást mond. Nem azt mondja, hogy ha nem működik jól valamelyik szerved, akkor szerencsétlen vagy, és akkor az önbecsülésed mehet lefelé, ha egészséges vagy, akkor mehet fölfelé, ha kicsit több az eszed, mint az átlagnak, akkor jó, ha nem jó, akkor meg nem jó. Tehát Isten nem erről beszél. Azt mondja a Biblia, Isten gondolkodásával kapcsolatban, hogy az önbecsülést Isten ajándékba adja neked. Ez ilyen születéssel járó ajándék. Tudod miért? Azért, mert te ember vagy. Mert embernek születtél. És mivel embernek születtél, ennek az eredménye az, hogy Isten ajándékba adja az önbecsülést, vagyis becsüld nagyra magad, mert Isten megengedte, hogy megszülessél erre a világra, és embernek születtél. Tudjátok, amikor egy kisgyerek megszületik a világra, akkor nem azért kap enni, meg nem azért tójálják be, vagy nem azért gondoskodnak róla, mert jó vagy rossz, nem azért etetik meg, mert szép vagy nem szép, vagy okos vagy nem okos, de teljesen független ettől, azért, mert megszületett. És amikor megszülettél te is a világra, és tulajdonképpen minden feltétel nélkül gondoskodtak rólad a szüleid, tulajdonképpen ez az az érzés, amikor az ember elkezdi megtanulni azt, hogy én mivel ember vagyok, ezért van egy önbecsülésem. Mivel embernek születtem, ezért gondoskodnak rólam. Még akkor is, ha ordítozok, még akkor is, hogyha fél óránként felébreztem éjszaka a szüleimet, akkor is gondoskodnak rólam, mert ember vagyok. És Isten az önbecsülést az embernek ajándékba adta. Ilyen dolgokat mond a Biblia. 1 Mózes 1.27-ben. Isten így gondolkodik, hogy amikor megteremtette Isten az embert, a maga képmására teremtette. Ha az önbecsülésed valahol ilyen döglött kutya szintjén van, mint Méfibósetnek, akkor gondolj arra, hogy az Isten képmására teremtett ember vagy. Szoktál ezen gondolkodni? Hogy én hasonlítok az Istenre. Hogy pontosan, hogy azt majd a mennyben megbeszéljük, azt nem tudom, de hasonlítok az Istenre. Mondtad ezt már magadnak? Hogy én hasonlítok az Istenre. Én egy ember vagyok. Én az Isten képére teremtetett ember vagyok. És ha ez így van, már pedig így van, akkor ez azt jelenti, hogy az önbecsülésem nem lehet valahol nagyon lent, mert én nem akárki vagyok, Isten nem akárki vagy, az Isten teremtménye vagy. Még akkor is, ha nem vagy újjászületve. Minden ember az Isten teremtménye, és mivel ember vagy, az önbecsülést Isten ajándékba adja. És ezt mondja a Biblia. Isten képmására teremtette, férfiúvá és nővé teremtette az embert. Isten megáldotta őket, és ezt mondta nekik, szaporodjatok, sokasodjatok, töltsétek be, és hódítsátok meg a földet. Az embernek mondja Isten, hogy hódítsd meg a földet. Isten hatalmat adott neked és nekem, hogy meghódítsuk ezt a földet. Ez méltóság. Ezt akárkinek nem mondja Isten. Uralkodjatok a tenger halain, és az ég madarain, és a földön, és minden élőlényen. Azután ezt mondta az Isten, nektek adok az egész föld színén minden magkozó növényt, és minden fát, amelynek magkozó gyümölcse van. Mindez legyen a ti eledeletek. Vagyis Isten úgy tekint rád, mint emberre, hogy neked a születéssel együtt, azzal, hogy embernek születtél, Isten adott egy méltóságot. És ne felejtsd el, és ne engedd, hogy az ördög elvegye ezt a méltóságot tőled. Te ember vagy, az Isten teremtménye vagy, és ennek van egy méltósága. Ha ráadásul újjászületett ember vagy, akkor még Isten gyermeke is vagy, nem csak az Isten teremtménye vagy. Ennek még inkább van méltósága. Azt mondja a Biblia Róma 8,
32-ben. Aki tulajdon fiát nem kímélte, ez az Isten, hanem mindannyiunkért odaadta, hogy ne ajándékozza nekünk vele együtt mindent. Föl tudjuk ezt az igeverset fogni? Hogy Isten Jézus Krisztust nem kímélte miattad és miattam, és mivel ő tényleg nem kímélte, hanem engedte, hogy a kereszten meghalljon, ennek a következménye, hogy ne ajándékozna Krisztussal együtt mindent, ami a mennyei dicsőségben van. Mindent. Ami az Istené, az a tiéd is lesz. Vagy sok mindennel már rendelkezel. Aztán még egy igét hadd idézzek. Jakab azt mondja a gyülekezetben, hogy tekintsünk egymásra, ahol vannak okosok és még okosabbak, szépek és még szebbek, és mindenféle ember jön a gyülekezetbe, gazdagok és szegények. Azt mondja Jakab, hogy a szegény sorú testvér dicsekedjék a méltóságával. Ha valaki szegény, ha valaki nélkülözik, és azt látja, hogy körülöttem mindenkinek sokkal több van, mint nekem, akkor lehet, hogy az emberi gondolkodás szerint az a legutolsó, hogy azon gondolkozzak, hogy milyen méltóságom van nekem. Ha kimegyünk az utcára és találkozunk hajléktalanokkal, akkor a méltóság sugárzik róluk. Ugye, vagy nem? Mert emberileg, akinek nincs semmije, vagy aki kiszolgáltatott, emberi gondolkodás az az, hogy én egy utolsó senki vagyok, másokra szorulok, és mások kegyei után rohangálok, mások pénztárcáját szeretném, hogyha kinyitnák, és abból valamit én is kapnék. De azt mondja Isten, hogy a szegény sorú testvér dicsekedjen a méltóságával. Tudjátok miért? Mert teljesen mindegy, hogy gazdag vagy szegény vagy, hogy milyen családból származol, mivel ember vagy, ezért van egy méltóságod. És ezt mindenkinek tudomásul kell venni. Isten így tekint rád, hogy neked van egy méltóságod. Vagyis az önbecsülésnek a témakörére Isten úgy tekint, hogy méltóságot adott neked, és nem akarja, hogy az önbecsülésed egy ilyen mélyfibúset szintjén legyen, amikor ő azt gondolja, hogy olyan vagyok, mint egy döglött kutya. Tekints úgy magadra, hogy én olyan vagyok, akit az Isten teremtett, az Isten képmására teremtett ember vagyok. Vagy az Isten gyermeke vagyok. És ez egy óriási dolog, nem akármi. Lehet, hogy az emberek összetörték ezt benned. Lehet, hogy amikor megszülettél, úgy valahogy Isten úgy genetikailag belénk rakta ezt, hogy van egy méltóságom, mert ember vagyok. Csak aztán jönnek a különböző hatások, az emberi gondolkodásmód, az emberi vélemények, és ezek összetörik ezt az egész képet, amit Isten kialakított bennünk, magunkkal kapcsolatban, és esetleg sokkal negatívabb képet látunk, mint amilyenek vagyunk. Szóval szeretnék úgy tovább lépni, hogy az önbecsülést megértsük. Ha emberileg nézed az önbecsülést, akkor ez állandóan hullámzik. Ha Isten szerint nézed magad, és az önbecsülésedre így tekintesz, akkor ez óriási magas szinten van. Mert én nem akárki vagyok, én az Isten teremtménye vagyok, én az Isten gyermeke vagyok. El tudjuk ezt mondani közösen? Mondjuk azt, hogy az Isten teremtményei vagyunk, mert ez mindenkire igaz. Mondjuk ezt a mondatot, hogy én nem akárki vagyok, mert Isten teremtménye vagyok. Mehet? 1, 2, 3. Én nem akárki vagyok, mert az Isten teremtménye vagyok. Ez igaz? Igaz? Ugye, hogy igaz? És az önbecsülésedet, amikor úgy értékelt, hogy is állok, erre szoktál koncentrálni, vagy pedig arra, amit a tükörbe látsz, arra, hogy mit mondanak neked mások, milyen visszajelzések vannak, arra, hogy a divatmagazinokban milyen képek vannak, és ahhoz képest én hol tartok, vagy pedig arra koncentrálunk, amit az Isten mond. Ha az önbecsülésünk rendben van, akkor azt jelenti, hogy stabilak vagyunk. Akkor sokkal jobban tudjuk kezelni a kudarcokat, sokkal jobban tudjuk kezelni a dicsőséges korszakokat is, a jó időszakot. Szóval nem mindegy, hogy az önbecsüléssel kapcsolatban az Isten gondolatai vagy az ember gondolatai vannak a fejedbe meg a szívedbe. Jó, menjünk tovább. Mit gondolunk az önbizalomról? Ez a másik tényező az én képpel kapcsolatban, és mit gondol róla Isten? Az önbizalom attól függ, hogy alapvetően milyen eredményeket érünk el. Ha sikerül egy vizsgád, akkor az önbizalmad magas, ha nem sikerül, akkor alacsony. Ha a kapcsolataidban eredményes vagy, akkor az önbizalmad magasan van, ha pont valaki elzavart, szakított veled, nem tudom, nem akar veled foglalkozni, kirúgnak, megaláznak, akkor meg az önbizalmunk nagyon mélyen van.
Ez is állandóan hullámzik. Mindig attól függ, hogy milyen külső hatások érnek bennünket. Sikerül valami, vagy nem sikerül. Sikeres időszakban fölfele megyünk, nehéz időszakokban meg lefele megyünk. És alapvetően ez azért alakul ki ez a hullámzás itt az önbizalomnak a területén, mert így van fölépítve a társadalom. Gyerekkorunkban is, amikor már valamilyen szinten tudtunk kommunikálni, most gondolj bele, amikor, nem tudom, a sárga borsó főzeléket így kifújtad a szádból, és a fal tiszta olyan lett, akkor anyukád mit mondott, meg amikor normálisan ettél, akkor mit mondott. Az egyik esetben megdicsértek, a másik esetben meg, most nem mondom, hogy esetleg milyen jelzőket illetnek a szülők ilyenkor, hogy milyen a gyerek. Ha jól dolgozol a munkahelyeden, akkor megdicsérnek és fizetésemelést kapsz, hogyha valamit elrontasz, akkor leszidnak és nem lesz prémium. Ugye, amilyen a teljesítmény, olyan a hatás. Ha sokat tanulsz és jó eredményeket érsz el, akkor megdicsérnek, ha nem, akkor kirúgnak és kereshetsz másik iskolát. Alapvetően tehát így működik az önbizalmunk. És mivel ezt megszoktuk, ezért ez is egy ilyen hullámzó, emberileg teljesen hullámzó. De alapvetően ez is csak az emberi gondolkodásmód. És amikor rátérünk a másik oldalra, hogy Isten hogy gondolkodik arról, hogy milyen legyen az önbizalmunk, akkor hadd idézzek néhány dolgot itt, főleg Pál apostollal kapcsolatban. Azt mondja Pál apostol Filippi 3:4-8-ban. Nekem lehetne bizakodásom a testben, vagyis lehetne nagyon magas az önbizalmam, ha valaki úgy is gondolja, hogy testben bizakodhat, én még inkább. És ezt lefordítjuk magyarra, Pál apostol azt mondja, hogy ha van ezen a világon olyan valaki, akinek az önbizalma nagyon magas szinten lehet, az én vagyok. Nekem aztán a csúcson lehet az önbizalmam. És elmondja, hogy miért. A 8. napon metéltek körül Izrael népéből, Benjámin törzséből származom. Ez azt jelenti, hogy én népem körül a legjobb családból, a legjobb törzsből származok. Tehát ennél jobb helyről nem jöhet senki. Héber a héberek közül törvény szempontjából farizeus. Vagyis egy olyan csoporthoz tartozom, akik nagyon komolyan veszik az Istent. Ennél komolyabban senki nem tudja venni az Istent, mint én. Buzgóság szempontjából viszont az egyház üldözője vagyok, tehát mindenféle ilyen szektás gondolkodást azt írtok. A törvény követelte igazság szempontjából fedhetetlen voltam. Úgy tekint magára, hogy én egy tökéletes ember voltam, és az önbizalmam az a csúcson van. Emberileg. De miután találkozott az Úrral, ezt mondja. Ellenben, amit nekem nyeresség volt, az kárnak ítélem a Krisztusért, sőt, most is kárnak ítélek mindent a Krisztus Jézusért, az én Uramnak ismeretének páratlan nagyságáért. Ő érte kárba veszni hagytam, és szemétnek ítélek mindent, hogy Krisztust megnyerjem. És az egyik oldalon elmondja, hogy én milyen nagyszerű ember vagyok emberileg, az önbizalma milyen magasan lehet, és azzal folytatja, hogy de tudjátok, ez nem ér semmit. Mert ezek nem a mennyei gondolatok. Ez nem az a mennyei kép, amit Isten adott, hanem ez az emberi dolog. Emberek hogy gondolkodnak rólam, de ez kit érdekel? A másik oldalon, ami nagyon fontos, hogy én ezt az egészet eldobom, és nem foglalkozom vele, mert az én önbizalmam alapvetően attól függ, hogy én Krisztusban vagyok, és Krisztus hogy tekint rám. És gondolkoztál már így? Hogy nem attól függ igazán az önbizalmat, hogy mi sikerül és mi nem sikerül, hanem attól függ az önbizalmat, hogy Krisztus hogy tekint rád. Hogy Krisztus mit gondol rólad. És ez már nem annyira hullámzó. Míg a másik az teljesen hullámzó. Az Isten gondolatai és az ember gondolatai. Egyszer Billy Grahamnek föltettek egy nagyon nehéz kérdést, amikor egy ilyen evangélisták világkonferenciája volt. Fölállt egy fekete evangélista, miután Billy Grahamet méltatták, és minden jót elmondtak róla, hogy milyen nagyszerű ember, és hogy mennyi embert az Úrhoz vezetett. És az a fekete ember megunta ezt a nagy dicsihimnuszt, és fölállt, és azt mondta, hogy kíváncsi lennék, hogyha Billy Graham Afrikába születik, és fekete bőrű lenne, akkor mire jutott volna? Ez egy jó kérdés, nem? Tudjátok, mit mondott Billy Graham erre? Azt mondja, hogy kedves testvérem és barátaim, Isten kegyelméből vagyok, aki vagyok. Pont. Nem az érdekel, hogy hol születtem, nem az érdekel, hogy Amerikába vagy nem Amerikába. Nem az a kérdés, hogy most nekem fekete a bőröm vagy fehér. Az a kérdés, hogy a Krisztus kegyelmébe tudsz-e növekedni. És tudod-e úgy tekinteni magad, akár az önbizalom területén is, hogy
Krisztusért mindent kárnak és szemétnek vagyok, és az a legfontosabb, hogy a mennyei gondolatokkal megtöltsem az elmémet és a szívemet, és úgy tekintsek magamra, ahogy Krisztus tekint rám. És higgyétek el, hogy ha így tudunk gondolkodni, és így tudunk egymásra, magunkra tekinteni, akkor ennek az eredménye az, hogy sokkal stabilabb és sokkal boldogabb emberek vagyunk. Miért fontos az, hogy az én képünk rendben legyen? Hogy az önbecsülésünkben tudjuk azt, hogy Isten méltóságot adott nekünk, hogy az önbizalmamat úgy építsem föl, hogy én Krisztus gyermeke vagyok, és nem akárki vagyok, és Krisztus ítél meg engem, és ez a legfontosabb, és nem más. Most gondolj bele, ha állandóan hullámzol minden oldalról, az önbecsülésben és az önbizalomban, és az én képed egy torz én kép, akár úgy, hogy sokkal többet gondolsz magadról, mint amilyen valójában vagy, ez egyébként nevetséges szokott lenni. Láthatok már ilyen embereket? Ilyen fiúkat és lányokat, akik állandóan játsszák az agyukat. Mindig valami sokkal többet mutat, mint amilyen valójában. És kívülről nagyon lehet látni, hogy ez nem igaz. Persze lehet, hogy soha nem mondják meg neki, mert nem akarják megbántani, de alapvetően ez látszik. És vannak azok az emberek, akik meg mindig ilyen, bocsánat, hogy élek hozzáállással vannak az élet. Ez is nagyon látszik. Ezt is nagyon észre lehet venni. És egyik sem jó. És gondolj bele, ha az én képed nem normális, ha nem krisztusi, ha nem Isten formája, az isteni gondolatok formálják, akkor szeretnék föltenni néhány kérdést. Hogyha torz az önképed, akkor milyen férj vagy feleség leszel? Ugye el lehet képzelni, attól függ, hogy ki merre szokott kilengeni, tehát ilyen nagy arc vagy, állandóan mindig ugye a bányászbéka hátsó részénél gondolja magát. Milyen férj vagy feleség leszel? Hogy fogod így Krisztust képviselni? Vagy túljátszod a szereped, és hülyének nézlek, mint keresztényt, vagy pedig soha ki sem nyitod a szádat, mert hát nem mersz megszólalni. Ha nem helyes az én képed, tudod, mi lesz a következménye? Hogy a munkahelyeden ki fognak használni. Mert nem tudsz normálisan gondolkodni, mert mindig magadból vezetsz te mindent. Ha nagyon alacsony az én kép szinted, elutasítottnak érzed magad, ilyen szerencsétlennek érzed magad, akkor ki fognak használni, és veled fognak mindent megcsináltatni. Tudod miért? Mert te nem mersz nemet mondani. Sokkal többet fogsz dolgozni, sokkal kevesebbért. Ha másik oldalra lendülsz ki, hogy mindig túljátszod a szerepedet, akkor egyszerűen elzavarnak, mert nincs rád szükség. És gondolj bele, hogyha vezető leszel egy munkahelyen, és nem helyén van az én képed, és nem egy stabil ember vagy, ami ennek Isten megteremtett, hanem hullámzó jobbra-balra, milyen vezető leszel? Bízni fognak benned az emberek? Szeretni fognak téged az emberek, vagy pedig hülyének tartanak? Amikor arról beszélünk, hogy csúnya lány, vagy szép lány, vagy Betty, vagy akárki, vagy szép fiú, vagy csúnya fiú, szóval ki vagyok én, és ki vagy te, érdemes föltenni a kérdést, hogy emberi módon ítéled meg magad, és állandóan hullámzod, és állandóan vergődsz ezekben a hullámokban, vagy pedig engeded, hogy az Istennek a mennyei gondolatai, amelyek tökéletesek, amelyek igazak, azok meghatározzák az életedet, erre a bizonyos vetítővászonra ezeket a mennyei gondolatokat vetíted ki, és ennek az eredménye az, hogy érzelmileg is stabil vagy, jó döntéseket tudsz hozni, normálisan tudsz gondolkodni, és Isten sokkal inkább tud használni, és sokkal inkább meg tud áldani, meg ennek a társadalomnak is sokkal inkább hasznára tudsz tenni. De akinek az én képe nincs a helyén, annak problémái lesznek. Azt mondja a Biblia, Máté 22:36-tól, amikor megkérdezték Jézustól, hogy melyik a nagy parancsolat. Ezt mondja Jézus, szeresd az Urat, a te Istenedet teljes szívedből, teljes lelkedből és teljes elmédből. Ez az első és nagy parancsolat. Ez eddig oké, igaz? A második hasonló ehhez, szeresd fele barátodat, mint magadat. És tudjátok, mit érdemes felfedezni a Bibliában ebben az igeversben? Akkor Jézus azt mondja, hogy szeresd az Urat, az Istent, itt az agapei szeretet vagy feltétel nélkül szeresd az Urat. És amikor azt mondja Jézus, hogy szeresd a fele barátodat, mint saját magadat, ugyanúgy az agapé szeretet van. Feltétel nélkül fogadd el magad. Amit az Isten neked adott, amit az Isten mond rólad, ahogy az Isten gondolkodik rólad, azt feltétel nélkül fogadd el, mert ez a helyes, ez a tiszta, ez a valóságos. Ez az a kép, ami a legkristálytisztábban tükröző, hogy ki vagy te. És ha nem így gondolkozol, akkor valami torz képet kapsz. Róma 13:9 ezt mondja.
Mert az, hogy ne paráználkodj, ne ölj, ne lopj, ne kívánj, és minden más parancsolatot ez az ige foglalja össze, szeresd fele barátodat, mint magadat. Szeresd agapé szeretettel, feltétel nélküli szeretettel a fele barátodat, mint magadat. Ma szeretném így befejezésül csak azt mondani nektek, hogy az Isten programja az Isten akarata az, hogy agapé szeretettel szeresd az Istent, szeresd azokat, akik körülötted vannak, az embereket, és szeresd ugyanígy feltétel nélkül magadat is, vagyis fogadd el magadat olyan módon, ahogy az Isten gondol rád, és úgy tekints magadra, hogy az Isten gondol rád. És hogyha ez így van, akkor boldog ember vagy, akkor felszabadult ember vagy, akkor nem azon gondolkozol, hogy jaj, most mit gondolnak rólam, jaj, most mi lesz, és akkor most ezt csinálom meg. Nem érdekel. Ha azt teszed, amire Isten bízott, egyszerűen betöltöd a küldetésedet, leéled az életedet úgy, hogy boldog vagy, és Isten meg fog áldani. Szóval nem mindegy, hogy milyen az én kép. Nem mindegy, hogy Betty hogy gondolkodik magáról, csúnya lány vagy szép lány. És ami ennél sokkal fontosabb, hogy nem mindegy, hogy Isten hogy gondolkodik rólunk. A mennyei képet vagy a földi képet látjuk. Van egy kedvenc történetem, nektek is elmondom. Ezzel szeretném befejezni. És közben a zenészeket megkérhetem, hogy hol vagytok, gyertek, valamit majd játszatok utána, jó? Szóval ez a kedvenc történetem arról szól, hogy van egy közel-keleti dúsgazdag ember, akinek megvan mindene, mindenféle jól el van halmozva, Isten megáldotta őt, és mégis panaszkodik ez az ember, mert van egy kedves szamara, aki hát soha nem engedelmeskedik. Tudjátok, a szamárnak van egy ilyen jelző, hogy csökönyös. Ez azt jelenti, hogy gyere nyugodtan. Ez azt jelenti, hogy soha nem azt csinálja, amit mondanak. Ha azt mondják neki, hogy indulj el, akkor megáll, ha azt mondják, hogy állj meg, akkor inkább elindul. Szóval van egy ilyen csökönyös szamara, és az ember nagyon mérges lesz a szamára, rengeteg kellemetlenséget, nagyon sok problémát okoz neki, nagyon sokszor megszégyeníti ez a szamár ezt a gazdag embert. És egyszer, amikor sok barátja és vendég ott van a háznál, akkor ez a szamár valahogy előkeveredik, és mond a szamárnak valamit, és a szamár nem engedelmeskedik. És annyira mérges lesz ez a gazda a szamára, hogy azt mondja, hogy élve kell eltemetni ezt a szamarat. Egyszerűen nem élhet tovább, elegem van az egészből. És beledobják egy nagy kútba, és azt mondja a vendégeknek, hogy gyertek, segítsetek erre a szamára, dobáljuk a földet, élve temessük el, pusztulni kell ennek a szamárnak. És a kedves vendégek jönnek, fogják a lapátokat, és elkezdik dobálni a szamára a földet. És tudjátok, a szamár mit csinál? Valaki ismeri ezt a történetet? Segíts nekem. Mit csinál a szamár? Lerázza magáról, és elkezd ugrálni. És minél több földet dobálnak rá, annál inkább ugrál. És mi lesz az eredménye? Amikor már annyi földet dobáltak rá, hogy a kutat teletömték földdel, akkor a szamár fogja magát és elsétál. Mert a szamár nem hülye. Ezt azért mondtam el, mert sokszor mi is ilyen csökönyösek vagyunk, sok mindent elrontunk, sokszor nehézségek vannak az életben, és jön az ördög, és azt mondja, hogy elegem van, véged van, kárhoztat bennünket, meg akar alázni bennünket, tönkre akar tenni bennünket. És nagyon sokszor olyan helyzetbe kerülsz, mint ez a szamár, hogy beledobnak a kútba, és úgy gondolod, itt a végem, nem tudom kijönni most már, én szerencsétlen vagyok, nem tudom, hogy mi a megoldás. És elkezdi az ördög a kárhoztatást, mindenféle rossz dolgokat, mindenféle hazugságokat, mindenféle rágalmakat rád dobálni. Hogy pusztulj meg ott, és soha ne tudjál tovább menni, és soha ne legyél normális ember. De hogyha elkezdesz ugrálni, és nem hagyod magad, hogy az ördög dobálja rád a kárhoztatást, a hamisságokat, a világi hülyeségeket, ami nem igaz információ, ha ezeket nem engeded, hogy a szívedbe ragadjon, meg az elmédbe ragadjon, hanem elkezdesz ugrálni, és engeded, hogy az Istennek a mennyei gondolatai megragadjanak benned, meg tudod, mi lesz az eredménye? Hogy ki fogsz jönni a kútból, és el fogsz sétálni. Ugye így van? És van itt köztetek valaki ma, aki úgy érzi, hogy ezen a én kép területen, önbecsülésen, önbizalmon vannak javítani valók. Mert eddig túlságosan meghatározó volt az, amit az emberek gondolnak rólad, és emberi módon gondolkoztál. És most itt az idő, hogy elkezdj ugrálni, lerázni magadról ezt a sok szemetet, amit a világ rád rakott, meg az ördög rád rakott. És itt az idő, hogy Istennek a gondolatai megtöltsék a szívedet, az elmédet, hogy milyen vagy te valójában. Van valaki, aki szeretne ebben változni?
Kérhetem, hogy emelje fel a kezét, aki úgy érzi, hogy ez nekem most fontos lenne, hogy szeretnék elkezdeni ugrálni és Istenbe kapaszkodni. Oké, köszönöm. Álljunk föl és imádkozni fogunk. Mennyei Atyánk, olyan jó, hogy jöhetünk hozzád, olyan jó, hogy bízhatunk benned, hogy megvallhatjuk azt, hogy tényleg aki Krisztus nem kímélted, engedted, hogy a kereszten szenvedjen, mennyivel inkább nekünk adsz mindent Krisztusban, mert bennünket is nagyon szeretsz. Köszönjük, Uram, hogy emberek lehetünk, hogy itt lehetünk, hogy a teremtményeid lehetünk. És köszönöm, Uram, hogy ma arra hívsz, hogy tényleg szálljuk oda az életünket neked. Hogy a világnak a hazugsága, az ördög minden rágalma, minden elutasítottság, minden kisebbrendűségérzés, és minden olyan dolog, ami nyomorít bennünket, hogy ezeket tudjuk lerázni magunkról. Mert elhisszük, amit te mondasz, elhisszük, hogy az Isten igéje, az Isten szava az igaz. Uram, most imádkozom azért, hogy szólíts meg bennünket. És talán akik felemelték a kezüket, akiknek a legnagyobb problémájuk most ez, hogy szeretnének tovább lépni úgy, hogy nem ilyen terhekkel, hanem felszabadulva. Uram, áld meg őket, és Uram, adj most kijelentéseket nekik, hogy a mennyei gondolatok tudják átjárni a szívüket, a lelküket, az elméjüket. Hogy ezek a földi képek legyenek lecserélve mennyei képekre. Imádkozom azért, Uram, hogy a szellemeddel gyere és tisztítsd meg a szívünket, a gondolatainkat. Vedd ki a hamisságot, vedd ki a hazugságokat, Uram, és add a te igazságodat. És imádkozom, Uram, azokért is, akik Isten teremtményeként vannak itt, mert emberek, de még nem a tiéd. Uram, ha megszólítottál ma valakit, imádkozom azért, hogy tudja átadni ma az életét neked. Drága Szentlélek, vezesd, Uram, bűnbánatra mindazokat, akik még nem a tiéd. Hogy a büszkeség helyett a bűntudat, a bűnbánatnak a képe jelenjen meg. Hogy miután az összetört szívet te kedvesen fogadott, te meggyógyítsd, és valami egészen új keletkezzen, egy új élet, egy örök élet. Mennyei Atyám, imádkozom, hogy add meg ezt a csodát. Köszönjük, hogy itt lehetünk a te nevedben. És köszönjük, hogy te vagy az Isten, te vagy az életnek a forrása. És aki hozzád jön, az az élettel találkozik. És megtagadhatjuk, Uram, a kisebbrendűségi érzést, elutasítottságot, önsajnálatot. És meg is akarjuk tagadni ezeket, és nem akarjuk, Uram, hogy ezek uralkodjanak rajtunk. Megtagadjuk az önelutasítást, amikor valaki saját magával szembe megy már, és haragszik magára. Uram, add, hogy tisztán lássuk magunkat, tisztán lássuk az életünket, a helyzetünket. A te szemeddel lássuk ezt a világot és magunkat. Uram, imádkozom így, hogy gyere a te szent szellemeddel, erősíts meg, újíts meg bennünket. Add azt, amire szükségünk van, hogy az Isten igéje rombolja le mindazt, ami nem igaz, ami nem valóságos, és építsen föl valami újat. Hogy a hegyek azok omoljanak össze, és a síkság az emelkedjen föl, és köszönjük, Uram, hogy te erre minden hatalmad megvan, hogy ezt megtedd a gondolatainkba, a szívünkbe. És imádkozom különösen azokért, akiknél nagyon rögzült egy régi kép, akiket talán valamikor nagyon megaláztak, nagyon megsértettek. Imádkozom azért, Uram, akikkel erőszakoskodtak, hogy adj szabadulást. Imádkozom azokért, Uram, akiket szavakkal bántottak meg, vagy állandóan rágalmaztak, vagy talán a szülői környezetbe kapták a legnagyobb sebeket. Negatívan beszéltek róluk, és soha nem kaptak bátorítást. Uram, kérünk téged, hogy érintsd meg mindazokat, akiknek most szüksége van a te vigasztalásodra és a te erődre. Imádkozom azért, hogy adj felszabadulást, adj örömet, Uram, hogy a lelki sebek meggyógyuljanak, hogy a régi sebek behegedjenek és valami új keletkezzen. Hiszen te megígérted, Uram, hogy azok, akik úgy érzik magukat, hogy már csak egy ilyen kis pislágoló mécses az életük, hogy azokat te nem oltod ki, hanem új kegyelmet adsz. Hogy a megrepett nátszál életeket te nem eltöröd, hanem megerősíted. Uram, kérünk téged, hogy tedd ezt meg ma este. És amikor itt köztünk vagy, Urunk, tudom, hogy cselekszel és szólítasz, megszólítasz embereket. Kérjük, Uram, a te kegyelmedet, hogy nyugodjon meg rajtunk. Kérjük a védelmedet, Uram, hogy az ördög ne tudja holnap ugyanazt elkezdeni, amit most abba hagyott. Add a te védelmedet, Uram, hogy igaz legyen az Isten igéje,
hogy minden ellenünk irányuló fegyver célt fog téveszteni, és minden velünk perrekedő nyelvet meg fogsz hazudtolni, mert Te így szolgáltatsz igazságot a Tiédnek. Köszönjük ezt a védelmet, Urunk, és kérjük, hogy a menny minden áldása nyugodjon meg most rajtunk. Árazd ránk a Te kegyelmedet, a Te védelmedet, és amit ígértél, hogy ha ma hazamegyünk és lefekszünk és pihenünk, hogy akit Te szeretsz, annak még álmában is adsz eleget. Uram, azokért is imádkozom, akik talán nem tudnak aludni, mert tele vannak félelmekkel. Talán ilyen idéztnyomásos álmaik vannak, és az ördög gyötri őket, hogy nem tudnak megbocsájtani maguknak valamiért. Uram, kérjük, hogy Te bocsáss meg, és Te adj egy új kezdetet, hogy igaz legyen mindenkire, hogy békében lefekszünk és jót alszunk, mert akit Te szeretsz, annak álmában is adsz eleget. És add, Uram, hogy olyan álmaink legyenek, amit Te adsz. És olyan éjszakáink és nappalaink legyenek, amiben a Te védelmedet élvezzük, és Te gondoskodásodat élvezzük. Imádkozom azért, Uram, hogy így áldj meg bennünket. Erősíts és újíts meg bennünket. A názáreti Jézus Krisztusnak a nevében imádkozom, Uram. Amen. Amen. Folytassuk, dicsérjük az Urat, és ha szeretnéd, hogy esetleg imádkozzunk érted, vagy szeretnél beszélgetni, akkor még egy darabig itt leszek, vagy itt a szervezőkkel. Rendelkezésre áll egy beszélgetés, vagy egy ima, ha szükséged van rá. Szóval ezt mindenkinek mondom elő-hátul. Ha szükséged van rá, akkor csak gyere. Isten áldjon bennünket.